Mi lesz, hogyha nem lesz elég a jövedelmed? Mit csinálsz? Tehát az embernek, ugye ezt 90-es évektől mondom, hogy kell egy olyan jövedelmének lenni, ami gyakorlatilag valamilyen szinten független attól, hogy mi folyik a világban. Érted? Tehát ugye milyen jövedelmeket lehet teremteni? Lehet, hogy ezt lerajzolom nektek. Láttok egy nagy fehér táblát. Jó, tehát így van. Tehát az embernek ugye van, azt mondja, hogy látható? Nagyszerű. 4 féle jövedelemből tudsz jövedelmet szerezni. Nem kérdeztelek? Tehát lehet alkalmazott, nem? Vagy lehet például vállalkozó. Ez az egyéni vállalkozó, kisvállalkozó, kényszervállalkozó. Vagy lehet például befektető, de ugye mi baj van a befektetéssel? Hát az sok, tehát valamiből meg kellett teremteni, nem? És lehet, azt mondja, hogy olyan, hát mondjuk üzlet, hát mondjuk olyan üzletből az embernek jövedelme, ami hozza magától a pénzt. Tehát például ilyen mondjuk feltalálsz valamit és kapsz utána jogdíjat, vagy például mondjuk, mit tudom én, írsz egy könyvet és akkor kiadják a könyvedet rendszeresen, vagy például olyan üzlet, ami mondjuk tételezzük fel, hogy tudom én, mondjuk olyan jövedelmet hoz, amit úgy hívnak, hogy is hívják? Így van, passzív jövedelem. Tehát passzív jövedelem. Igen, nem jutott eszembe a szó. Tehát passzív jövedelem. Tehát ugye az passzív jövedelem, ami mondjuk könyvkiadásból van, tehát úgy könyvkiadás, hogy írtál valamit, vagy feltaláltál valamit, vagy stb. Stb. Tehát olyan üzlet, ami passzív jövedelmet hoz. Ugye passzív jövedelmet hoz a befektetés is, tehát ez a rész az aktív jövedelem, ami azt jelenti, hogy dolgozni kell érte, nap mint nap, hónapról hónapra, hétről hétre, és van ugye az a fajta jövedelem, amiért nem dolgoznak az emberek. Tehát az passzív jövedelem miért? Valamikor megdolgoztak, ez a lényeg, érted? És akkor is hoz pénzt, hogyha már nem dolgoznak érte, érted? Tehát megírta valaki a könyvet, az munka volt, vagy feltalálta azt, amit feltalált, az munka volt, vagy létrehozott egy zeneművet például, az munka volt, és utána passzív jövedelmet eredményes számára az a dolog. Tehát ez azt jelenti, úgy hívják, hogy késleltetett jövedelem. Tehát amikor például írta a könyvet, vagy írta a zeneművet, akkor nem hozott neki egy fillér hasznot sem, sőt egy fillér bevételt sem,
sőt mondhatjuk csak hogy vitte a pénzt, mert közben nem tudott más csinálni, érted? De amikor elkészült, hát ez mondjuk egy regény megírása, azért gondoljátok végig, nem 5 perc, mondjuk egy találmány feltalálása az is lehet hogy évek, érted? Tehát ez mind olyan hogy dolgozott rajta hát legtöbb esetben éveket, érted? Ritkán hónapokat, és utána folyamatosan hozza a jövedelmet. De az nyilván nem azt jelenti hogy nem kell érte utána semmit tenni, csak mondjuk sokkal, de sokkal kevesebb energiát kell beletenni, mint mondjuk akkor amikor beletette, vagy egy aktív jövedelemből élőnek. Mert egy aktív jövedelemből élőnek, ha mai világban bárhol a világon meg akarnak élni, akkor 8-10 órát legalább dolgozni kell. Tehát a vállalkozók azért élnek jobban valamivel, mert többet dolgoznak mint az alkalmazottak, és valamivel kevesebb adót fizetnek, és ezáltal több marad nekik, de aktív jövedelem, érted? Tehát állandóan dolgozni kell érte. Tehát passzív jövedelmet kellene elérni, ha át akarnád vészelni ezt az időszakot. Miért? Mert ha aktív jövedelmed van, aktív jövedelemből nem biztos hogy találsz olyan munkát vagy olyan vállalkozást ami kellő pénzt hoz. Na most megnézzük, ugye a vállalkozásnak ugye van egy problémája, az a problémája hogy sok befektetést igényel. A befektetés, ha valaki befektetésből akar élni, hát az még több befektetést igényel. Szóval a lényeg az hogy gondold végig, egy olyan világban élünk ahol soha nem volt ennyire aktuális az hogy miből élsz és mi lesz veled mondjuk fél év múlva vagy 1 év múlva vagy 2 év múlva, érted? Tehát passzív jövedelmet mondom befektetésekből lehet elérni, vagy olyan üzletből ami passzív jövedelmet hoz amikor felépült, amikor megvalósult. Miben lehet passzív jövedelmet elérni? Én passzív jövedelmet hozok létre 87 óta, tehát én 87 óta passzív jövedelemből is élek. Oké? Hogyan kezdtem el a passzív jövedelmet létrehozni? A passzív jövedelmet úgy kezdtem létrehozni hogy elmentem üzletkötőnek, és amikor meg volt kötve az üzlet utána rendszeresen a havi forgalomból amiket üzleteket kötöttem annak volt jutaléka. Világos ez? Tehát egyszer megkötöttem és ameddig az az üzlet fennállt addig az nekem hozott pénzt, de nyilván nem egy helyen egy üzletet kellett megkötni hanem sok üzletet kellett megkötni, és ezáltal ugye sok passzív jövedelem lett, és a passzív jövedelmem pár év után meghaladta az alkalmazotti aktív jövedelmemet, és onnantól kezdve azt mondtam olyan 89-től úgy durván hogy most már értem hogy miért mondják azt hogy aki dolgozik nem ér rá pénzt keresni, mert ugye kik dolgoznak? Ez a két terület, az aktív jövedelmesek dolgoznak folyamatosan évtizedeken keresztül, érted? És például a nyugdíj az egy passzív jövedelem, érted?
és akkor azt mondják az emberek hogy ők megdolgoztak a nyugdíjért és ezért 40 év munkának az eredménye ugye a passzív jövedelem, a nyugdíj. Igen, de tudod mi a baj a nyugdíjjal? Hogy kevesebb mint az aktív jövedelmed volt. Sőt, ha valaki vállalkozó, akkor legtöbb vállalkozó ugye minimálbérrel van bejelentve, ezért a nyugdíja az sokkal kevesebb mint az aktív jövedelme volt. Tehát gyakorlatilag mindenütt a világon a nyugdíj, akármilyen hihetetlen, életszínvonal csökkenést okoz az aktív jövedelemhez képest. Világos ez? Mindenütt, nem csak itt Magyarországon, a világon mindenütt a nyugdíj az kevesebb mint az előtte lévő aktív jövedelem. Tehát ha kevesebb akkor életszínvonal csökkenést okoz. Világos ez? Lehet hogy azt mondod hogy de hát a nyugdíjasoknak kisebb az igényük, lehet hogy kevesebbet esznek de például nagyobb a meleg igényük, ami azt jelenti hogy a nyugdíjasoknak több hőre van szükségük télen, érted? Tehát mert jobban fáznak, mert a vérkeringésük már nem olyan mint fiatalkorban és sokkal többet költenek, na mire? Gyógyszerre, érted? Vannak akik kisebb vagyonokat költenek havi szinten gyógyszerre, érted? Tehát ha valaki azt mondja hogy a nyugdíjasok kevesebből élnek átlagosan mint előtte aktívként, ez nem igaz. Már csak azért sem igaz mert egyik napról a másikra lesz valaki nyugdíjas. Világos? Tehát egyik nap még aktív állományban volt, másnap meg nyugdíjas lett. Tehát a nyugdíj és az aktív állomány között nincs átmenet, nincsenek hónapok vagy évek, hanem egyik pillanatra a másikra lesz az ember nyugdíjas. Tehát a nyugdíjas, ha kevesebb a havi költsége, azért mert jobban összehúzza magát. Világos ez? Tehát ami azt jelenti hogy kevesebbet költ, de az életszínvonal csökkenést jelent. Világos ez?